Videózom, úristen, UFO. Akkor mi van ott? Ott egy UFO, nézd, ott száll le. Úristen. Pont is jó, nálad. Még jó, hogy pont most kapcsoltam be a kamerát, de érdekes. És pont lejön egy UFO. Bazzeg. Van, aki kopog, lehet, hogy az... Ugye nem? Bazd meg itt az UFO, mit akarsz itt UFO? Hát... Na itt az UFO, az ágyamon. Bejött, azt mondja, hogy lezuhantak, és hogy... Mi is? Mondjad UFO-kkal. Oké. Na azt mondja, én értek UFO-val, hogy lezuhantak, és most itt várja a többieket, hogy felvegyék. Úgyhogy ja. Meg is jöttek, úgy látom. Ott megy! Ott megy! Ah! Már fel is vették őt. Hát az durva. Már nincs is itt, de bazd meg!